Biztos ti is láttatok már a boltok polcain olyan LEGO Idea szetteket, amiket sima LEGO rajongók terveztek. De vajon hogyan csinálták? Hogyan jutottak el az ötlettől a boltok polcáig? Nos, a mai videóban pontosan ez derül ki. Ugyanis megmutatom, hogyan tervezhettek ti is egy LEGO szettet, hogyan tehetitek közzé ezt a szettet, mindezt röviden és lényegre törően. Még mielőtt elkezdünk tervezni, azelőtt 2 darab Bricklinkes programot kell letölteni. Az egyik program a Studio 2.0, a másik pedig a Part Designer. A két program letöltéséhez a linkeket oda raktam a leírásba. Elsősorban a Studio 2.0 programot fogjuk megnézni, mivel a tervezés nagy része itt fog történni. A programot megnyitva ez a fő oldalrész fogad minket, és ha bár sok minden van itt, mégis ez a bal felső része fontos. Ugyanis itt a Create New gombra tudunk új projektet létrehozni, de ha már van projekted, akkor vagy az Open File gombra kattintva lehet betölteni, vagy a fő oldalon lehet megnyitni. Miután megnyitottátok a projektet, minden fontos ablak és ez a platform fog titeket fogadni, amin tudtok építeni. Jobb egér gombbal tudtok nézetet forgatni, görgő gombbal tudtok nézetet mozgatni, és bal egér gombbal alkatrészeket tudtok mozgatni. A képernyő bal oldalán ki tudjátok választani az alkatrész kategóriákat, és azon belül a hozzá tartozó alkatrészeket. Ha kijelöltök egy alkatrészt, akkor tudjátok sokfajta módon forgatni, vagy persze össze-vissza mozgatni. A videó kedvéért gyors összeraktam ezt a kalapot, de van egy kis gond. Mivel fehéren kívül más színből nem áll, így nem teljesen néz ki úgy, mint egy kalap. A színezést a képernyő jobb oldalán található színpaletta résznél tudjátok elvégezni. Jelöljétek ki az alkatrészt, vagy a Ctrl gombot lenyomva jelöljetek ki többet is egyszerre. Amelyek ki vannak jelölve, azok lesznek beszínezve, emellett ha kitöröltek egy adott szín alkatrészeit, akkor a content színekben nem lesz ott, de persze ha szeretnétek, tudtok kedvenc színt is kiválasztani. És ahogyan látjátok, egy kisebb színezés után már is jobban néz ki ez úgy, mint egy kalap. A színezést amúgy abból a szempontból is érdemesebb az építés közben elvégezni, mivel így nem kell a szett belső dolgainak a színével utólag cseszekedni, és persze mivel átláthatóbb lesz az, amit építetek. Viszont még én lehet tudom, hogy hogyan kell összerakni ezt a kalapot, addig más nem biztos, hogy tudná. Ebből az okból is lehet egy saját összerakási útmutatót készíteni a szethez. Szimplán nyomjatok a fenti Instruction gombra, majd ez a felület fogad titeket. Itt bal oldalt láthatjátok a szett összerakásának a lépéseit, alul pedig az összes felhasznált alkatrészt. Ha kiválasztotok egy vagy akár több alkatrészt és a Step Before gombra rányomtok, akkor láthatjátok, hogy ez lett a set első lépése. Bár a Generate Steps gombra rányomva az egész set lépéseit megcsinálja a program, viszont nekem néha nagyon nem jó sorrendbe rakta a lépéseket, így én ezt nem szoktam használni. A kalapom esetében arra gondoltam, hogy két nagyobb részből fog állni a kalap összerakása. Elsősorban ki kell jelölni ehhez a bizonyos részt, majd a Create a Submodel gombra kell rányomni. Ezután egy névválasztás és egy gombnyomás után meg is van az egyik része. Miután a másik részét is megcsináltam, így két különálló részből áll már a kalapom. Vagy a View Steps gombra rányomva, vagy itt kiválasztva tudtok az adott rész lépéseihez oda menni. Ezután lényegében annyi már csak a teendő, hogy a set lépéseit megcsináljátok. Ha ez kész, akkor a fent lévő Page Design gombra kattintva lehet megnézni az egész elkészült összerakási útmutatót. Itt ha szükséges, akkor az összerakó kinézetén tudtok még változtatni. Az én esetemben például a kalapom felső részénél azt szeretném, hogy itt el legyen forgatva. Ehhez szimplán ki kell jelölni itt körülötte, majd a Change Step View gombra rányomva lehet ezen változtatni. Ha itt én a Flipre rányomok, akkor nem csak, hogy itt fordul meg az alkatrész, de az összes utána lévő lépésekben is, így ha kell, máshol vissza lehet forgatni ugyanígy. Emellett még az elrendezésen is lehet változtatni, sőt még egyéb dolgokat, akár még egy alkatrész listát is be lehet illeszteni. És persze exportálni is lehet az elkészült összerakási útmutatót. A kalap elkészült, van egy saját összerakási útmutatója is, de kié a kalap?
Bármit bárkié lehet, honnét fogják tudni az emberek, hogy ez az enyém? Nos, itt jön a képbe a Part Designer program. A program nevéből adódóan itt saját alkatrészeket is lehet készíteni eléggé sok módon, viszont még akár saját nyomtatást is rá lehet tenni egy alkatrészre vagy figurára is. Amint megvan, hogy mire tennétek rá a nyomtatásotokat, rá kell nyomni erre a fenti gombra. Ekkor az adott alkatrész összes olyan területe jelenik meg, amire lehet nyomtatást tenni. Ha megvan a terület, akkor rákattintva ki tudjátok választani a nyomtatást. Ennél az alkatrésznél vagy bármilyen más itt készült esetében az Export to Studio gombra kell rányomni, hogy át tudjátok exportálni a Studio 2.0-ba. A Studio 2.0-ban itt a main helyett a Custom Parts kategóriát kell kiválasztani, ahonnét be is tudjátok húzni a Part Designerben készült alkatrészt. Ezzel a set el is készült, viszont ha megosztanátok a setről képeket valahol, vagy akár kitennétek a LEGO Ideas oldalra, akkor még képeket is lehet készíteni róla. Ezt a fenti render gombra rányomva lehet megtenni. Itt ki lehet választani a kép méretét, a kép hátterét, lehet változtatni a kép minőségét, sőt, még a kép nézetét is lehet itt változtatni. Amint minden be van állítva, akkor egy kép esetében a render gombbal elkészíthető a kép, viszont ha több kép készül, akkor érdemes betenni őket egy várakozóba, majd ott renderelni az összeset. Ha már így megvan a set és közzé is tennétek, akkor ezt a LEGO Ideas oldalon lehet megtenni. Itt amúgy mások projektjeit, vagy akár az én projektjeimet is tudjátok támogatni. Egy bejelentkezés követően az Explore Ideas gombra rányomva találjátok meg a Submit Your Idea gombot, amire rányomva kezdhetitek el a set közzétételét. Itt szeretném megemlíteni azt, hogyha egy IP settet tennétek ki, akkor itt érdemes megnézni, hogy a LEGO által az elfogadott-e. Viszont ha saját ötletetek van, akkor nem kell aggódni emiatt. Viszont a kategória megjelölése után tudjátok a settetek összes információt leírni, és az elkészült képeket is betenni. Ha ez megvan, akkor egy előnézetbe meg tudjátok tekinteni a projekteteket, és ha minden stimmel, akkor tudjátok közzétenni a projektet. A projektet, ahogy azt itt az oldal is írja, nagyjából 2 vagy 3 munkanap alatt fogadják el. Viszont jöhet a kérdés, ha elfogadják a settet, akkor mennyit kell várni arra, hogy hivatalos LEGO set legyen belőle? Nos, egészen sokat kell várni rá, mivel a támogatók gyűjtése tovább tart, mint maga a set megépítése. Összesen 10 000 támogatás kell ahhoz, hogy egyáltalán lehessen belőle set, előtte viszont vannak mérföldkövek, aminek elérésekor extra időt lehet kapni a támogatók gyűjtéséhez. No, remélem, hogy a videóban sokat tudtam segíteni, de most a végéhez értünk. Köszönöm, hogyha a videó iránti tetszéseteket egy lájkkal és egy feliratkozással kimutatnátok, és persze építsetek, alkossatok, és legyen további szép napotok a viszontlátásra!